Hagyomány már, hogy a Cegrédi moziban a Fidesz helyi szervezete vendégül lát gyerekeket. A képviselők maguk is ismerik azokat a családokat, akiknek egy kellemes együtt töltött délután egy mozifilm valóban örömöt jelent. De persze az iskolák segítségét, véleményét is kikérték, meg is telt a mozi péntekkor a délutánra. Elsősorban azoknak a gyerekeknek szerettünk volna kedveskedni, és remélem sikerül is, akiknek ritkább a mozi élmény családon belül, úgyhogy akár kísérő is jöhetett, nagymama, nagyobb testvér, és ebben az iskolák segítségét kértük elsősorban, hiszen ők tudják felmérni azokat a gyermekeket, akik kevésbé járnak moziba, akár még a délutáni iskolai napközivel is, mert nem feltétlen tudják ezt családi szinten megoldani. Úgyhogy kedveskedtünk ezeknek a gyerekeknek, szülőstől, nagyszülőstől, 300 csomagot készítettünk. De nem csak csomaggal készültek. A gyerekek természetesen nem mentek be üres kézzel már a nagy terembe sem, hiszen a mozi nem mozi, popcorn és innivaló nélkül, gyümölcslével és teával is készültek az önkormányzati képviselők. A teremben pedig egy új mese, a Diótörő és a Négy Birodalom várta őket. Ismerted már ezt a mesét? Nem. Szoktál járni máskor is moziba? Igen, apával néha szoktunk jönni. A film után tehát természetesen mindenki átvehette a Mikulás csomagot. A finomságok, édességek mellett azért gyümölcs is jutott mindenkinek. Egy-egy narancsot is kaptak a vetítésre érkező gyerekek, fiatalok.